Sziasztok! Megérkezett a július havi könyvrendelésem, amit már nagyon vártam, ezt a könyvet. Stalking Jack the Ripper, Kerry Maniscalco-tól. Gyönyörű ez a borító. Hát, igen, nem volt olcsó. Nézzük, még képek is vannak benne. Ó. Másik könyv, Chloe Gongtól, Kegyetlen Fortuna asszony. Ezt is már régóta nézegettem. Mire elhatároztam, hogy megveszem. Harmadik rész. Húha! Van benne egy könyvjelző. Szerintem többit nem olvastam. Úgyhogy nekem ez lesz az első. Jókat hallottam erről az írónőről. Meg amúgy is vonz az ázsiai kultúra. És a harmadik könyv, King of Pride, a kevésség, Ana Huangtól. Kicsit megsérült a könyv szállítás során. Jó ársa, vagy kitől rendeltem valami Jó árshoptól. Csak 490 forint volt a szállítás. Postára vitték. Wow! De ilyen a belseje? Nem is tudtam. Ez lesz az első Ana Huang könyv, amit olvasni fogok. Remélem spicy. Ez a nő mindenben az ellentéte, és egyben a legnagyobb kísértés is az életében. Visszafogott, fegyelmezett, jól nevelt, Kai Youngnak sem ideje, sem energiája arra, hogy felfordulás legyen az életében, márpedig Isabella a lila hajával és a kínosan vicces beszólásaival maga a megtestesült káosz. Vakmerő, impulzív, életvidám. Na, kíváncsi leszek. Még rendeltem könyveket a Livistróról is, azok majd később érkeznek meg. Melyikkel kezdjem, nem is tudom. Még folytatnom kell a Holly Black Stolen Hair könyvét, már több mint a felét elolvastam. De lehet, hogy bele fogok kezdeni ebbe. Ez nem olyan vastag. Írjátok meg a véleményeteket, hogy milyen volt ez a könyv, melyik tetszett, olvastátok-e, és iratkozzatok fel több haul videóért, vagy könyvajánlóért, ilyesmi. Az utóbbi időben kevesebbet olvastam, mint szerettem volna, mert a szemem miatt, a szembetegségem miatt, ezért sajnálom, hogy kevesebbet tudtam olvasni, de folytatni fogom. Tehát megköszönném, ha lájkolnád a videót, és feliratkoznál. Sziasztok! Szép napot!